Oh, mi a fasz? Most meg lerugott a lovad. Gyere! Let's go! A faszom volt. Faszi, aki ott ült a széken. Ja, igen! Azt nem láttam. Nem tudom, léted lesz, majd kitaláljuk. Lehet hozzávenni kulcsot majd. Nézzünk üzét. Ezt nézd! Gyere le, gyorsan! Ez visszatek a sér, azt figyeld! Anyád! Békünk. Hey! Ez még nem most jó! Nem most jó! Te köcsög! A kajám! Te köcsög! Állj meg! Előleg! Fúj! Ne! A térkép! Te fosbó! Várj. Talán így. Basszak Benni, ez... Meg a hajjá baszod. Aha. Oké. Basszájba a kurva anyád, mit csinálsz? De te oké, de ott voltam is... Ja. Itt hozom. Így lebeg. Azt a kurva. Hova dobtam? Ja, ezzel nem lehet, jó. Összegyűjtöm a Oh, várjál! Ez az a növény, a pipi! A pipi! A pipi! Megvan, öcsi! Ne, pillanat. Lementem. Tudod,